Hát újra itt van. Egy újabb év eltelt. Egy ilyen continuity errorral kezdődik. Mizu. Na, most az annyit érdemes tudni erről, hogy most ez egy olyan rész, egyrészt... Rendhagyó. Rendhagyó. Több szempontból. Egyrészt, mint látjátok, van videó, vagy hogyha aki csak hallgatja, azt csak mondjuk... Képzelje el, hogy van videó. Hogy van videó is, tehát, hogy YouTube-on, vagy valahol meg lehet majd nézni videóval is, hogy itt beszélgetünk. Aki Patreonon támogat minket, az már tudja, hogy videó is van, és már, hogy ez egy beszélgetés, már ezt a felvételt megelőzte egy másik, ami a karácsonyi évértékelős videónk, hogy miket láttunk, miket néztünk színházban, úgyhogy, miket olvastunk. Úgyhogy, ha érdekel ez bárkit, akkor csatlakozzon hozzánk a Patreonon, és megkapja ezt, és még más remek extra contentet. És vagy, ha nem érdekli, akkor kapcsolja akkor, ki, akkor, és menjen, igen. És hallgasson már. Viszlát. Úgyhogy ezért érdemes talán, de kedveskedünk egy rendhagyó résszel a nem, nem patronálóknak is, nem filmről. Egyrészt rendhagyó, mert most csak ketten vagyunk, másrészt nem filmekről fogunk beszélgetni, meg nem is egy filmről fogunk beszélgetni, hanem egy könyvről, ami itt van mind a kettőnknél, amit most meg tudunk mutatni a kamerának. És ez a... belenéztem a kamerába. Te is belenéztem? Én nem néztem be. Profi, bocs. Hogyha csak hallgatná, azért vagyunk ilyen bének, mert ez az első videós, szóval, hogy nézzétek ezt el nekünk. Tehát Hernádi Gyula Jancsó Miklós szeretői című könyvét fogjuk review-olni, megbeszélni, szemlézni belőle. Az előző a Patreon patronálóinknak célzott részünkből kiderült, hogy mennyire szerettük a Partizánnak a könyvklub sorozatát, amiben a Végtelen tréfát olvassák. Hát most ez egy rész. Ez most egy ilyen fan verziója, egy más, minden szempontból más könyvnek a segéd. Szemlézésével, igen. Hát, recenzió. Recenzió, de milyen szépen mondod. Tehát egyrészt, akkor talán vágjunk is. Jó, persze. Mi ez a borító? Kezdjük. Nem, bocsánat, jó. Még egy mínusz egyedik pont, hogy... senki ne értse félre, mi ezt a könyvet őszintén és valódi érdeklődésből olvastuk el, szóval ez nem egy ilyen hate reading, meg ilyesmi ja, lesz. Nem, abszolút nem. A könyv vállal bizonyos dolgokat, és mi ezeket fogjuk megtárgyalni. Igen. Annyit kell tudni erről a könyvről, hogy ami szerintem elhangzott a podcastben is, hogy Hernádi Gyula és Jancsó Miklós, ők egy alkotó páros, tehát ők többször alkottak is együtt, és ez a könyv is valamelyik részben szóba került, mint egy a barátnőm, aki azt mondta, hogy nem, hogy vállalja, de hogy úgyse fog elhangzani ugye a neve. úgyhogy csak így illetem. Neki ez egy nagyon meghatározó könyv volt, és ő, amúgy ez csak egy ilyen vicces dolog lett volna, amit felolvasok a Wikipédiáról, de hogy ő adott mögé egy ilyen élményt, hogy hát ez ő neki nagyon meghatározó olvasmány volt. És emiatt keltette fel az érdeklődésünket. Fantasztikus címe van, tehát ez a Jancsó Miklós szeretői, ez... Nem is, annyira zavarba vagyok, nem tudom, hogy készültem puszta tényekkel. Én abszolút. Gondoltam én arról, hogy tényleg azért valahogy beszéljük meg ezt a borítót, ami ugye az idő folyamán, hogy így az éjjeli szekrényemem volt már. Egy ilyen könyvborítók fenyegető aurával. Ha van egy ilyen Facebook csoport, akkor ezt nevezni szeretnénk. Ezt mutassuk meg a kamerának. Mutass meg a kamerának, és akkor én megpróbálom körülírni azoknak, akik hallgatják. Hogy keressen rá. Tehát, hogy a borítón Jancsó Miklós áll velünk szemben, látszólag úgy, mintha kedreggel felhívták volna, hogy Mikikém, egy óra múlva be tudsz-e jönni a borító fotózásra. Nem, hogy most. Most. Ne öltözzed, come as you are, mert hogy Miklós egy farmer nadrágban és egy lazán kibontott pulcsiban. Aszimmetrikusan kibontott pulcsiban áll egy tök mesztelen nő
előtt, akinek csak a fenekét egy, látjuk. Egy rövid hajú, nagyon formás testű hölgy előtt, és ránk néz Miklós. Hát egy kicsit nyitott szája. Kicsit nyitott szája, igen. Ami, és zsebre dugott kézzel. És, igen. Tehát így, ez a borító, én azt különösen értékelem, hogy az O betűkben szívecskék a karikák. Abszolút. Szerintem ez egy nagyon jó tipó. Én egy kicsit viseltesebb példányt kaptam, mint ja, a tied. Ja, hogy még... Hát, ez többen forgatták már, igen, az én könyvemet. De amúgy nem voltak jegyzetek, amit én imádok könyvtári könyvekben ha is. Vannak jegyzetek? Ha vannak kis ceruzával odaírt jegyzetek. Nekem ez amúgy egy új élmény volt, hogy ebben a könyvben én írtam jegyzeteket, és amúgy nem szoktam a saját könyveimben se. Mm. És nyilakat neki jelölés. Meglepően felszabadító érzés volt, úgyhogy ez egy új, uh-huh, új dolog, amit el fogok szerintem kezdeni. Honnan fogjuk ezt meg? Talán... Puszta tények. Szerintem fogjuk meg onnan. Igen. Szóval Hernádi Gyula írta a könyvet. Ez 1988-ban jelent meg ez a könyv. Hogy is van, hogy egy 18 órányi hanganyagból írta Hernádi ezt a könyvet, és Jancsó beleegyezett abba, hogy olvasás nélkül közlésre bocsátják ezt a könyvet. Tehát, hogy ő nem cenzurázza a saját sztoriait, hanem mehet úgy, ahogy van. A könyv írásakor 67 éves volt Jancsó, és hát ugye a drámai adat, amivel kezdődik a könyv, hogy 514 szeretője volt, mert addig a pontig, 88-ig, és hogy ő ezt, ha jól értettem, kb. Így hát leírta, vagy hogy így naplót vezetett, igen, róluk, vagy valami ilyesmi volt, nem? Igen. Fura legjó indulatúban is. Leírni? Hát ez egy nagyon nagy szám, erre nem lehet már emlékezni. Jó, igen, végülis igaz. És a könyv elején van egy ilyen... mi az előszó, amiben Hernádi megjegyzi azt, hogy mindenkit, akit nevesít a könyvben, azt ő megkeresett, és engedélyt kért a közlésre. Ami... Ezt elhiszed-e? Nos, igen, szerintem itt az elején érdemes azt átbeszélnünk, hogy én elhiszem... Ezt a részét. Tehát, bocs, még nem is, tehát a Hernádi Gyula részét elhiszed-e, hogy ő most tényleg megkeresett mindenkit, tehát, hogy fölkereste azt a... Jó, de akit csak Katinak nevez, azt lehet, nem, hogy nem. De azért nagyon sok ember teljes nevével van. Én azt szeretném hinni, hogy igen. Jó. Tehát, hogy ezt megadom neki, hát hogy valóban... Igen, meg remélem is ráadásul. Az, hogy magukkal a történetekkel mi lesz majd... Ez abban, hogy szerintem belemegyünk. Igen, még. De hogy amikor én elkezdtem olvasni ezt a könyvet, úgy kezdtem el, hogy mivel tényleg a Hernádi így írja, hogy ez mind az őszinte, kendőzetlen valóság, ami elhangzott kettejük között, én ezt elhiszem. Hát ugye felmerül az, hogy a kendőzetlen valóság, az ugye feltételezi azt, hogy kendőzetlen valóság, amit a Jancsó Miklós elmondott neki. Na, tehát, igen. Hogy azért... Egy pont lesz, amikor ezt majd meg fogom kérdőjelezni, vagy majd szeretném veled megvitatni. Okay. Tehát, hogy nyilvánvaló, hogy ez nem feltétlenül azt... Nem azt mondom, hogy ezek hazugságok, de hogy nyilván egy nagy képzelőerővel rendelkező emberről van szó. Hogyha abból indulok ki, hogy az én emlékezetem milyen, csak abból, és még csak nem is, hogy 67 éves ember vagyok, azért... Egy erős párhuzam jutott ma eszembe. No. Egy kicsit egy ilyen grande belledze. Aha, hogy én... igen. Tehát, hogy majd fogunk felolvasni részeket a könyvből, de hogy a mágikus realizmus szerintem nem áll távol a könyv stílusától, hogy úgy mondjam. Én még az előszóból annyit szeretnék kiemelni, hogy a Hernádi Gyula ezt megelőlegezte, hogy remélem tudod, hogy ez egy bestseller lesz, tehát ez így le van. És ezt számokkal is alá tudom támasztani. No, de jó. Ugyanis az Arcanum oldalán, uh-huh, legjobb weboldal, mindenkinek ajánlom, hogy fizessen elő. Te elő vagy fizetve?
nem vagyok előfizetve, de ez ingyen elérhető. Meg vannak egyébként kedvezményes időszakok, például most is. Megmondta, 1988 legnagyobb példányszámban kiadott könyveírt szeretném elmondani. Van-e valami tipp, vagy szeretnél-e valakit mondani? Nem. Daniel Steele. Daniel Steele. Ponyva sem volt a szám, mert még azt mondom, később jött be. Na de első helyen Moldova György, Bűn az élet, 300 ezer példány. Második helyen, azt talán ismerő, mármint nem azért Moldova György is nyilván ismerős, de hogy második helyen Robin Cook, ugye az orvosi krimik nagymestere, tehát Daniel Steele csak orvosi krimibe, Agymosás című könyve, 267 ezer példány, ezek nagyon durva számok egyébként. Igen. Hatodik helyen Teszvesz, egy kicsit ugrok, Teszveszváros, 195 ezer példány. Megvolt. Nagyon zseniális könyv, nekem is alap gyerek élmény. És 15. helyen egy másik Moldova, Kiölte meg a holtengert, 150 ezer példány, és 16. helyen, tehát 1988, 16. hely, Jancsó Miklós szeretői, 140 ezer példány. Bocsánat, hát azért ez... Tehát a bestseller szerintem ez amúgy kimeríti. Abszolút, 140 ezer példány. Ehhez szeretnék egy érdekes adalékot hozzáadni, hogy 2022 kiadott példány számaiból, tehát hogy a legdurvább, az 88-ban 300 ezer volt, a Jancsó Miklós szeretőjén 140 ezer, ehhez képest 2022-ben van esetleg tippet, hogy... Hogy mennyi a leg... Igen, tehát és hogy mi lehetett az? Az, hogy mi, arról fogalmam sincs, 42 ezerre tippelek. Nem rossz, 60 ezer, tehát egy kicsit több, és Bödöcs... Manézs, rossz. Mulat a Manézs című könyve, és amiket még felírtam, csak hogy lássuk, hogy milyen tendenciák vannak még itt. Káldi, Csaba, a Cilla sztori, az a második. Harmadik helyen meglepő módon Kródi Gyula, Szimbád, 30 ezerrel. Ez egyébként ez a Cilla sztori és a Kródi Szimbádja ugyanúgy 30 ezerrel, ami... Na mindegy, szóval 2020, tehát hogy ahhoz képest, hogy a Mulata Manés 60 ezer, ehhez képest ez... Meg, hogy kelt el idén még 30 ezer a Szimbádból? Nem tudom. Mi történt? Hát ugye ez nem az eladott példányok, ezek a kiadott példányok. Ja, hogy újra a nyomás? Hát gondolom, kijött egy új kiadás. Érdekes. De hát a Szimbád ez végül is egy alapmű, tehát hogy ez gondolom így fogy. Jó, oké. Okay. Tak jó, majd én örülök, csak nagyon meglepő. Tehát, hogy a 140 ezres példányszám az ma, hát a 300 ezres Moldova az atombomba, de hogy ez a 140 ezres olyan csomagról szeretői, az olyan, ami nincs ilyen. Igen. Tehát, hogy ilyen már nincs, nagyon nincs ilyen. Semmi. Wow. Beszéljünk még a könyvtagolásáról. Ez egy szerintem rövid... beszéljünk. Jó. Rövidke könyv. 200 oldal. 200 oldal. Nem túl sűrűn szedve. És nagyon, nagyon olvasmányos. Egy délután előtt el lehet úgy olvasni, ha valaki nagyon nekiül. Én lassan olvasok, nekem kellett egy pár nap. De... Ja, én sem egy délután el akar, de hogy szerintem azért így. De alapvetően egyébként a törzs szöveg az a könyv fele, szóval az 100 oldal. Szerintem, én az én értelmezésemben, tehát a szeretők jegyzőkönyv bevétele, az 100 oldal, utána van egy kis álomszekvencia, random sztorik, és utána véget ér. Igen. Hát tehát a könyvgerince, az szerintem az, vagy te hogy értékeled a könyvet? Nekem például ez a gerinc része, ez egy izgalmas... Ez lebilincselő történet. Igen. Volt mindenféle történetekkel, amiben mi nyilván belemegyünk. Van ez az álom jelenet, ami nekem a legnehezebb szerintem volt. Szerintem az egy ilyen, az nekem se hiányzott, hogy Szádde Márki, nem tudom, Kaszanova, és nem tudom ki, Nagy Katalin kegyeiért mit csinál. És hogy ezt állítólag ezt álmodta egyszer a Jancsó, és ezt elmeséli, szerintem érdektelen, és utána pedig, de majd belemegyünk, és utána pedig különböző ilyen kis, ezeket szerintem, hogyha ez ma történne, ezek egy ilyen blogbejegyzések lennének, kb. Ilyen világ
ilyen, van egy ilyen alapgondolat, amiből elindul egy ilyen gondolat folyam, és egy ilyen publicisztika-szerű valamilyen világról vallott gondolatok, olyan egyébként edgy témákban, mint az AIDS, homoszexualitás, vallás és prüdéria kapcsolata. Igen. Hát ilyen elmélkedések. Igen. Ezek ilyen egy-két oldalasak, és ebből van 6-7 darab. És a vége az egy újabb ilyen... És, ja, igen, bocs. Meg egy ilyen eset. Vagy hát egy újabb szerető története. Neki egy hosszabb története. Az a legutolsó 20 oldal, igen. Tehát szerintem a tagoláshoz azt is érdemes így felolvasni talán, hogy, tehát, hogy olyan fejezetcímek vannak, mint hogy égből hullott alá az AIDS, kieszik ebédre röntgensugarat, szex szerkezetek a 21. században, a világot az ördög teremtette, Kecskemét. És így fejeződik a regény. De egyébként vagy izgalmasabb világ felfogása abszolút. És nagyon szexpozitív, progresszív, igen. Sok dologban, igen. De erre majd más dolgokban meg kicsit inkább lehet, hogy azért is helytálló ez a blogbejegyzés, hogy kicsit ilyen konteó elméletek. Vannak. De szerintem nem is tudom, talán kezdjük azért a gerincével, nem? És akkor még én csak arról van igazából gondoltam. Jó. Főleg nekem is. Azt gondolnám, hogy az, ami miatt mi itt vagyunk, az az eset, az a 14. oldalon történik meg Jancsó Miklóssal. Ami miatt itt vagyunk. Igen. Ami az ajánlást okozta. Ja, igen. Olvassam fel, vagy felolvasod te? Szerintem ezt meghagyom neked. Lesz majd, amit én szeretnék felolvasni. Klárára most szeretném megkérni a hallgatókat, hogyha esetleg kiskorúak tartózkodnak, vagy hogyha nem szeretik a szexuális tartalmú kontentet. Ja, abszolút. Content, ez 18 pluszos, tehát kiskorúak kapcsolják ki, és fussanak ki a játszóra. És a 18 felettieknek is ezek lehet könnyen kellemetlenné válható részek. Én is kicsit kellemetlenül érzem magam, de semmi baj. Nem érzem, hogy vicceltem. Nem vicceltem. Klárára már én is emlékszem. Fogarasban nyaraltunk, 6 éves lehettem. Mesztelenül játszottunk a vízparton. Gyönyörű virágok nyíltak a nedves fűben. Klára, a feleségem, ott feküdt a homokon széttárt lábbal, és megszülte a hajas babáját. Valami egészen különösen szépet és jót szerettem volna neki adni, hogy megmutassam, mennyire szeretem. Letéptem egy szál vékony szárú égszínkék virágot, beledugtam a húgycsövembe, és ráhúztam a fitymámat. Aztán odamentem a feleségemhez, visszahúztam a bört, és ott virágzott előtte az ibolyan színű ajándék. Soha sem fogom elfelejteni a szemét. Az ilyen csodálkozás, és utána a felismerés, a hálás öröm sugárzását, amikor kezébe vette a közös gyerekünket, és elkezdett énekelni egy szelíd, székely altató dalt. Hát, te is csináltál ilyen? Nem. Na, ez bárcsak tudnék ilyen nagyon izgalmas részletekről beszámolni. Ez például egy olyan történet, amit elhiszek amúgy. Abszolút, én is. Egyrészt már csak azért is, mert... Tehát ez annyira kíváncsiság. Abszolút, persze. Illetve annyira bizarr, hogy ilyet szerintem, tehát ugye ilyet nem talál ki valaki, hanem ez egy őszinte gyermeki gesztus. Igen, és akkor ez már így előre bocsátja azt, hogy Jancsó Miklós ezen a ponton 6 éves, és az van, nyíltan vállalja, imádja a nőket, de hogy igen. Így oda van. És szerintem ez fantasztikus, tehát, hogy... őszinte és tiszteletteljes hódolója a női nemnek, ahol lehet ott a kedvére akar tenni a nőknek. Igen. Egyébként ez tényleg szerintem lefegyverző, ez az őszintesség, vagy hogy szerintem ez megadja az alaphangot a könyvhez, ami amúgy, tehát hogy azt hiszem, hogy azért nem, tehát nem ennyire, talán nem mindig ennyire őszint? Plasztikusan vannak leírva a dolgok. Sok pont lesz, amit
Mi történt? Elalszik. Elaludt a gyertya. Egyszerre elaludt a gyertya, és állt le a számítógép. Hát ez mi volt? Ez Jancsó Miklós. Itt van velünk. Igen. Miklós, szeretünk, ezt azért csináljuk. És hogy szerintem az előre bocsájtva, az majd ilyen nagyon izgalmas egyébként, hogy én elhiszem neki, hogy ő minden alkalommal szerelmes. Igen. Szerelemnek nevez valamit, ami minden alkalommal megtörténik a szexualitás kapcsolatában. És természetesen belé is azonnal szerelmes lesz természetesen. Itt én bejelöltem a szüzességének elvesztését, de nem tudom, hogy... tehát nekem nagyon sok dolog van. Én azt gondolom, hogy aki most még itt van velünk, az szerintem... Ne lőjünk le mindent. Ja nem, ja. Hanem hogy szerintem aki itt van velünk, az erre kíváncsi. Tehát, hogy... Tehát, ha kíváncsiak vagytok Jancsó Miklós szüzességének elveszítésére, akkor így. Tehát két ember kapcsolja ki ezt az adást, akinek annyira felkeltett ez az érdeklődését, hogy el akarja olvasni, igen. Illetve az, aki azt gondolja, akit hogy egyáltalán nem érdekel. Ez borzasztó. És hol vannak a magyar filmek, igen. Úgyhogy szóval szerintem mehet. Nagyon ügyetlenül viselkedtem. De Éva nagyon tapintatos volt, mindenre megtanított. Egész nyáron át minden nap együtt voltunk, vagy az én szobámban, vagy az ő szobájában. Lassan kezdtem elvetköztetni. Lehúztam a cipőjét, a vékony selyem ruháját, a szűk kis nadrágját. Aztán én is levetköztem, megfogtam a kezét, bevezettem a fürdőszobába. Megeresztettem a csapot, mind a ketten a zuhannyal álltunk. Éva beszappanozta a mosdószivacsot, és elkezdte vele dörzsölni a testemet. Ott ragyogott előttem, mint egy számlap nélkül is világító, gyönyörű aranyóra, két mellém megállt, és nyújtózni kezdett a gyönyör, várva hosszúkás pillanatait, az időtlenségbe bukó ritmikus mozdulatokat. Mi van? Egyébként ez jellemző. Ez jellemző. Ez összefoglalja kicsit, hogy milyenek itt a szexleírások. Tehát elkezdődik valahogy, elkezdődik egy realisztikus leírása, utána kilépünk egy számlap óra, egy karóra számlapjára. És kicsit őszintén vagyunk, egy képzavaros valamibe. Az neked képzavaros, hogy... ott ragyogott előttem, mint egy számlap nélkül is világító, gyönyörű aranyóra. Hát kissé. Tehát, hogy két mellém megállt, és nyújtózni kezdett a gyönyör. Mi? Hát mi az a Parti Nagy Lajos? Ja, az a Jolán. Mi az? Sárbogárdi Jolán. Juttatja néha eszembe, könyvvel ajánlom. Egyébként nem most jutott az először eszembe, hogy lehet, hogy viccel. Néha. Hernádi. Mert hogy ezzel nagyon... Nem. Igen, tehát ezzel nagyon gyakran játszik. És akkor utána meg visz a mondat második fele, az meg az időtlenségbe bukó ritmikus mozdulatok. Na, de hogy arra akartam kiukadni ezzel, hogy ez jellemző ez a dolog, és ettől nekem, vagy én őszintén szóval, amikor ezt elolvastam, én egy kicsit olyan szempontból egy ilyen forróbb olvasmányra Aha. számítottam, hogy ez ilyen nagyon füllett, erotikus valami lesz, ami... Hát és nem az, igen. És azt hiszem, vagy nem tudom, legalábbis nekem ez nem volt ilyen, hogy azt igen. éreztem, hogy hú, azért ezt nehogy valaki meglássa, hogy ezt olvas. Nem, egyébként azt éreztem, ezt hogy ezt nehogy valaki... A metrón így. Igen, ezt éreztem, hogy ezt nehogy valaki meglássa, hogy olvasson, de nem éreztem azt, hogy hú, azért itt valaki fölcsavarta igen. a termosztátot, hanem... Még amikor kezd is valamilyen kicsit izgibb lenni, akkor egy ilyen képzavarral azért ez el van ütve. Nagyon egyetértek, és ez, igen, én is egy kicsit csalódtam. És ilyen dolgok, ilyen mondatokat is kiemelnék, ami például két ilyen jellegű leírás között. A Horthy rendszer enyhén szólva elég stupid volt,
Vagy például olyan, hogy ilyen politikai megfejtések, hogy Trianon nagy baromság volt, de azért azt is tudni kellett, hogy ellene nem a nemzeti szocializmus a gyógyszer. Tehát hogy egy ilyen veretes igen, politikai... Igen, hiszen ugye nem csak a kefe van, hanem valám világpolitika is. Abszolút, és ez tök jó. Tehát, hogy ez nem is probléma. De azért van közben egy kis kefe is, illetve az egyik... ez, amiről beszéltünk, az 52. oldalon van az a... Már olyan hamar? Ja, bocsánat, nem. Jó, nem, mehetünk, hát majd ugrálunk. Hát van az, az az emlékezetes rész, de azt szeretném, ha te olvasnád föl. Ja, hát bilincses. Jó, ezt fel akarok. Na, hogy F.L. színésznő szerintem. Jó, rendben. F.L. színésznő. Tehát ez azt jelenti, hogy ő nem járult hozzá. Igen. Elvileg. Szerettük egymást, természetesen. Mint hogy azt megbeszéltük. Azért nem tudom elfelejteni, mert majdnem megölt. A Pilisben egyik barátom kis nyaralójában akartuk eltölteni a hétvégét. Csütörtökön előre mentem, kitakarítottam. A házikóban találtam egy pár bilincset. Fogalmam sincs róla, miért tartott a barátom a nyaralójában bilincset, de nem gondolkodtam rajta túl sokat. A kollégiumban sok tésztát ettünk, meghisztam. Gondoltam, nem fog ártani egy kétnapos fogyókúra, a szoba közepén álló oszlophoz bilincseltem magam. Előtte az elérhetőség határán kívülre helyeztem minden ennivalót, innivalót, gondoltam szombatig lefogyok néhány kilót. A bilincs kulcsát a szoba sarkába dobtam. Elég hülye ötlet volt. Effe ugyanis elfelejtett, és csak 3 napos késéssel érkezett meg egy meglehetősen kapatos társaság kíséretében. Természetesen ájultan hevertem a szoba padlóján, véreztek a körmeim, olyan kétségbe esett erőfeszítéssel, a padlót kaparva próbáltam elérni az elérhetetlen ételt, italt. Bocsánat, még egyszer szeretnék. Effel zokogott, én örjöngtem. Bevallott, hogy azért nem jött, mert egyik évfolyam társunkkal baszott. Nem is válaszoltam neki. Igen, ezen a ponton az van, hogy megkérdőjelezem a valóság tartalmát, viszont szeretném, viszont azt mondom, hogy én ezt szeretném elhinni, hogy ez igaz. Igen, tehát hogy ez végig igaz, hogy mint történetek. Jobb sztori így, hogy elhiszem, hogy igen. Igaz, igen. Hányszor volt ez veled, hogy kicsit sok tésztát ettél, és akkor így gondoltad, hogy oda bilincselem magam valahova 2 napra. Gyakran? Egy nyaralóban, hát nyilván nem, ez nem tudom, ez lehet egy ilyen új menő diéta, amik szoktak néha egy a bilincs. Meg igazából én rögtön ugye arra tudok csak gondolni, hogy érted, akkor maga alá szart. Hát igen, ezt nem tudom. Mert hogy ez az viszont nem annyira szexi. Ha megjön-e fel, és ott egy ilyen 1 méteres körzetben tele van szarva. Még jó indulattal is, hogy tócsába biztos. Igen. Viszont nagyon sovány, tehát a body 10-es, kicsit a fekália az úgy lehozós, de... Igen, mert most még, hogyha azt írta volna, hogy gondolta, hogy oda bilincseli magát azért, hogy ez így szexi, hogy igen. Megjön na, a igen. Nő, és akkor igen. Én oda bilincseltem magam, és akkor hú, ez... azt így értem, de igen. Az, hogy azért bilincseli magát oda, hogy lefogjon, mire megjön 2 napig. Mi a fasz csinált 2 napig? Tehát, hogy nézett ki a fejéből, és... gondolom csirkecombok repültek a fejek körül, vagy nem tudom. Mindenesetre nem kell aggódnunk, ugye megjött Efe. Igen, és bár ő mással baszott, de a barátnője, akit hozott, azzal egymásba szerettek, szóval végül is megvolt. Kölcsönösen nyilván. Megvolt a jó hétvége mindenkinek. Nekem egy kis kulturális kalandozás a következő jegyzetem, vagy bejelölt részem, de nem akarom belét folytani, hogyha van valami ide közelebb. Hát még csak egy korábbi rész, hogy vannak benne tragikus pillanatok. Hát nagyon sok tragikus pillanat. De akkor lehet, hogy maradhatunk a kellemes vonalon, és majd erre a tragikus dolgokra rámegyünk később. Lee Yun-hao nagyon szép volt. Tudom, amit mondok, közhely. Kevés nő szerzett számomra annyi örömet, gyönyört, mint ő. A szája olyan ügyes és szolgálatkész volt, mint egy gyönyörű, puha, idomított állat. Képzavar, mindegy. A homlokomon kezdte el mutatványait, és a talpamon fejezte be.
Ujjai, az érzékiség kis elektromos madarai úgy röpködtek testem fészkeiből testem fészkeibe, hogy közben olyan kérdéseket tehettem fel neki, amelyekre rögtön a fénysebességénél gyorsabban érkezett meg a válasz testének fészkeiből. Hogy is van ez pontosan? Hogy működik? Tehát vannak az érintések madarai, illetve a fészkek, amik gondolom testnyílások. Talán? Igen, egyébként az idézet következő része egy picit egyértelműsíti. Hüvelye olyan szűk és izmos volt, hogy attól féltem, úgy járok, mint a ma legendás szerelmes pár férfi fele, aki hímtagját olyan erővel zárt a szerelmének hüvelye, hogy soha többet nem tudtak szétválni. Tehát valószínűleg ez van, hogy dolgok bekerülnek helyekre, és akkor az a fészekből kikelő madarak átrepülnek. De hogy mi van a fénysebességgel? Hát az, igen, az azt hiszem indokolatlan. Tehát lehet, hogy itt mondjuk Hernádi Gyula gyakorolhatott volna egy kis szerkesztői kontrollt, hogy ugye azt nem tudom elképzelni, mert hogy azt mondja, hogy ez egy 18 órányi hanganyagot ő gyakorlatilag csak leír. Hogy így, lehet, hogy így fogalmazott a Jancsó, szerinted? Vagy ez mennyire Hernádi, mennyire Jancsó? Vagy mennyire ez már az ő közös kettejük furcsa szó? Én feltételezem, hogy nekem ez egy túl kidolgozott, tehát hogy annak ellenére, hogy egy képzavar túl kidolgozott, tehát hogy ez nem egy élő beszédbeli fordulat. Viszont van szó filmekről is, politikán abszolút, kívül. Igen. Például a 63. oldalon, ha van kedved. Abszolút, nagyon tetszik. Nem hoztam alá, mit szeretnél, melyik részét? A 60-as években. Tehát, hogy nagyon nonchalant módon kefe, tragédia, kefe. A 60-as években kezdtem el játékfilmeket rendezni. Ja, igen. Igen, tehát egyébként ez nagyon jó, hogy ez egy a 63. oldalon kerül egyáltalán szóba. Ja, igen. 60-as években kezdtem el játékfilmet rendezni. Az oldás és kötés, szegény legények, csillagosok katonák sikert arattak. Elég az hozzá. Ezzel az úgynevezett sikerrel megváltozott az életem. Mit jelent ez? Egyszerűen egy más, szélesebb, internacionálisabb információ áramba kerültem. Külföldi újságírók jöttek hozzám, fesztiválokra jártunk, nagyon sok új ismerősre tettünk szert. Ezt a folyamatot minőségi változásként éltem át, éltem meg. Szerintem egyébként ez egy nagyon pontos leírás, hogy tényleg amint a sikernek a kapuja így kinyílik, akkor az van, hogy és onnantól a sztorik minősége is felcsavarodik egyébként, vagy kicsit nagyobb nevekkel kezd el dobálozni a könyv. Ami a hitelességnek további kérdéseket tett fel. Akkor viszont lehet, hogy visszaugranék most. Jó. Talán a tragikus szeretőkhöz, aki szintén névvel van megnevezve. Lefeküdt a szőnyegre. Hát ez egy ilyen, ez most más jellegűen zavarkeltő kép lesz. Lefeküdt a szőnyegre, gyönyörű, magas, barna lány volt, magához ölelt, szenvedélyesen csókolni kezdett. Aztán bement a fürdőszobába, és főbelőtte magát. Ott feküdt a fürdőkád mellett, átlőtt halántékkal kezében, meg füstölgött a vőlegénye pisztolya. Azt hittem, megbolondulok, aztán megnyugodtam. Az ember aztán mindig megnyugszik. És több ilyen tragikus... elválás. Tegyük azt hozzá, hogy szaridők. Tehát, hogy ez a két világháború között történt ez az eset, ha jól emlékszem. 42-ben találkoztam vele. Igen. Tehát az második éve. Ja. Igen, de hogy nekem az egyik egyébként történet, ami nem tudom, így kirívotta a többi közül, mert sajnos nem emlékszem pontosan a szerető vagy szerelme nevére, de hogy a Jancsó annyira tudott szerelmes lenni, hogy 44-ben Önszántából beköltözött a gettóba, és el akarta, és zsidó hitre akart térni, hogy elvehesse a szerelmét 44-ben. Szóval, hogy nem ő a szerelem oltárán mindent feláldozott, ami szerintem gyönyörű, meg fantasztikus. Igen.
Ez egy jó film történet lesz. Lenne. És akkor, tehát vannak ilyen tragikus sorsok is, illetve majd a Kecskemétről is talán beszélünk, igen, az is egy ilyen tragikus, de ugyanakkor meg ilyen mondatok is vannak benne, hogy előbb apám udvarolt az asszonynak, később rám maradt örökségként. Vagy például van, szerintem a, talán még arról beszélhetnénk, a, még mert tovább megyünk, a legizzasztóbb neked story. Melyik az, kérlek? Hát amikor arról beszél, hogy egy, ha jól emlékszem, 12 éves kislánnyal keveredik egy ilyen párbeszédbe, vagy ez hány éves? Talán annyi, vagy 14 valamelyik. Azt hiszem 12 sajnos, amin így elkezd, mindegy, egy ilyen 12 éves lányjal egy ilyen párbeszéd, ami szerencsére nem olyan irányba megy, amit a könyv korábbi részei meg, de ott azért leizzadtam, hogy ez hova is fog kimenni, ez a történet. De szerencsére nem oda. Igen. Mint egy epilepsziás, úgy rángatóztam gyémánt kemény testén. Egyébként azt tényleg tetszik a könyvben, hogy nem akar úgy soft pornó lenni, pedig az elején mondja, hogy ezt pornókönyvként fogják, de hogy nincs benne ez az ilyen sejmes megfogalmazás, hanem mint egy epilepsziás rángatózom, ordítottam magamban, igen. Tehát, hogy nem ezek az ilyen finomkodó kifejezések, hanem inkább ilyen állaties, meg elvadult a fogalmazásmód. És aztán egy költői kép. És aztán egy, sehova nem vezet a költői kép. Jacqueline, vagy olvassatok még, megengedem? Kérlek. Jacqueline olyan magas volt, mint egy gyönyörű, hófehér testű zsiráf. Ez fantasztikus. Itt a végén már az ilyen füllettebbeket jelöltem én be. Csak arra gondoltam, hogy nem akarod kipróbálni ezt a híres receptúrát, hogy is kell elkészíteni? Your take on fac koktél. Na nézd csak, előkerült két új ital. Egyébként azt még szerintem fontos megjegyeznünk, hogy ami nagyon tetszett, őszintén így a felfogásában, hogy legalábbis a könyvben állítottak szerint. Tehát Jancsónak szerintem 3 felesége volt, ha jól emlékszem, és az első 2 10 évig volt, tehát hosszú ideig, és ezek a nők tehát tudtak arról, hogy ő egy ilyen ember, ilyen a jelleme, meg ez, azt, ha jól értettem, a másik fél számára is ezek ilyen nyitott házasságok voltak. És szerintem ez, hogy van egy társam, akit nagyon szeretek, gyakran szakmabéli, meg tényleg ilyen intellektuális minden szinten társam, mellette meg vannak ezek a kalandozások, és ha ez így konszenzuális, akkor ez abszolút, és ez nagyon progresszív, igen, és tényleg ez... Igen, tehát hogy ezt az elején kellett volna mondanunk, hogy ez nem arról szól, hogy hú, de jól megcsaltam mindenkit, hanem egyáltalán ez pusztán szerelem, szexszerelem gyengétség. Ezt nem biztos, hogy meg fogom találni, de még mielőtt volt az ilyen sztori, és amikor egy orosz, tehát hadifogoly lesz, vagy azt akartad? Nem, mondjad nyugodtan. És akkor van egy ilyen sztori, hogy az orvosnővel, tehát ez például egy olyan sztori, amit nehezen hiszek el, és amúgy nagyon könnyen ellenőrizhető lenne. Hiszen a történet így szól, hogy egy orosz hadifogságba esik, beteg lesz, és kórházba kerül, és egy orosz orvosnővel kerül egy ilyen szerelmi viszonyban, hiszen egy nő, ő egy férfi, azonnal egymásba szeretnek, mind a ketten is szeretlek, szexelnek. Ne hagyj el, ugye, igen, a fogságban. És az történik, hogy ez az orosz orvosnő megbillogozza őt. Igen, a saját nem. A saját monogramjával. Vagy most nem értem fel, hogy... Azt hiszem azzal. Hogy vagy egy betűvel. Vagy egy betűvel. A combján. Igen. Ami... nekem kicsit nehezen hihető, ugyanakkor egy nagyon könnyen ellenőrizhető dolog lenne, hiszen egy billog az örökre megmarad, gondolom. Nem tudom. Jó. Nem tudok erre mit mondani. Okay. Tehát nekem majd a legvégén lesz pont a Kecskeméttel kapcsolatban. Egy ilyen, aha, igen. Ott is, igen, felmerül ez. Igen. Szóval szerintem... érdekesség, hogy elhangzanak olyan nevek is, például, mint Brigitte Bardot. Kérlek.
Van róla egy ilyen kis szösszenet. Ittunk, aztán mellém ült. Aztán megfogta az arcomat, és megcsókolt. Néztem az arcát, vastag ponty száját, széles orjukait, bolondra festett, ámulva, kérdezve, magát megadva, ugyanakkor durván parancsolva égő szemeit, szabályosan hosszú combjait, formásan egymás ellen feszülő melleit. Két gyönyörű kutya futott át a szobán, mint két fehér arkangyal. Az orgazmus fehér gyümölcs, hófehér. Villámfényes, késsel hasítja szét valaki, aki nincs a szobában, akinek csak a fényképe lebeg valahol hátul, a csigolyák elgömbölyödő szögein, akinek kése nyomán a mindenség rögtön a pillanat tört része alatt megtelik aranyló árnyékokkal, hánykolódó kiáltással, üvöltéssel, ordítással, a hófehér gyümölcs szerelmetes ízével. Kimentünk a tengerre, fél órát úsztunk, aztán újra átadtuk magunkat a harangok zúgásának, a föld lovakat utánzó dübörgő csendjének, a felejthetetlennek. Itt ugye mit gondolsz erről? A bennem lakozó jogász és esztéta, ez a két ember, mindkettő azt mondja, hogy itt ugye ez nem hangzik el. Tehát, hogy itt van egy leírás Brigitte Bardotról, majd egy leírás az orgazmusról, de jogilag az nem hangzik el, hogy ők szexelnek. Gyönyörű ponty szája volt, és széles volt. Bocsánat, kimentünk a tengerre, fél órát úsztunk, aztán újra átadtunk magunkat a harangok zúgásának. Jelentsen ez hogy, bármit. Csak, hogy így zúgtak a harangok. Hát ez... Jó, egyébként nincs... Simán el tudom képzelni, hogy lefeküdt Brigitte Bardotval, mert hogy tényleg megesik fesztivál, emberek, híres színész, rendező, oké. Nekem nem is ez, tehát, de ez az írás, ez mi? Mi történik? Ez különösen azért érdekes, mert hogy ugye Jancsó Miklós legalábbis, amiket ezeket a filmeket láttuk, például a Szegény legények, tehát egyáltalán nem ilyen jellegű, túlburjánzó valamik. Ahhoz képest ezek a zavaros és túltöltött és ez egy csutkára hajtott költői képek. Nem tudom eldönteni, hogy ez fantasztikus, hogy olvasom. Hát olvashatatlannak semmiképp nem érzem, hiszen el könnyű volt igaz, olvasni. Hát akkor fantasztikus. Úgyhogy ha ez a kettő van, akkor inkább fantasztikus. Igen. Nekem ez a Mónika Wittis sztori volt az, ami még ilyen érdekes, hogy ott ugye az a baj, hogy én ide... Ja, itt van 78. oldal, de fölírtam. Uh-huh. Azért tűnt fel ez a sztori, mert hogy ugye 78 oldalon keresztül azt olvastuk, hogy mind Jancsó Miklós, mind az nők, akik vele kapcsolatba kerültek, mind irtozatosan szerelmesek lesznek egymásba azonnal, és azonnal szexelnek is. Tehát vagy... az aktusok előtt per után rögtön ez van, hogy szeretlek, én is szeretlek. Igen. Majd itt van egy olyan történet, amiben ez a kivételes alkalom megtörténik, hogy Mónika Witti szerelmes ugyan a Jancsó Miklósba, de ezt a Jancsó Miklós nem viszonozza, tehát 78 oldalon keresztül ez az első alkalom. Tegyük hozzá, hogy azért is, mert hogy az operatőre volt a Mónika Witti férje, a Jancsó operatőre volt, ha jól értem. Tehát, hogy ott egy szakmai összeegyeztet. De ez korábban nem voltak ilyen problémák, hogy valaki valakinek a valaki-e, de itt történik egy. Szóval, hogy itt történik az, hogy ők csináltak közösen egy filmet, ami szintén egy ilyen filmművészeti, nem tudom, ilyen gondolkodás, hogy a La Pacifista, vagy Pacifista? Pacifista gondolom, igen. Mert olasz. Csináltak egy ilyen filmet, és hogy ezt mondja Mónika Witti róla, nagy csalódás volt nekem Jancsó, sajnos, amikor a csillagosok katonákat láttam, igen-igen tiszteltem, a film Cannes-i bemutatóján a zsűri elnök helyettese voltam, kés egyik menő harcot folytattam a többiekkel, hogy ez a film kapja a díjat, mert nagyon érdekes művészeti alkotásnak találtam. Arra gondoltam akkor, Istenem, bárcsak megadatna nekem, hogy ezzel a rendezővel együtt dolgozhassam, Robában meg is ismerkedtünk, nagyon letörtnek látszott, elmondtam, mennyi problémája van.
és hogy van egy története a számomra, bla bla bla, de hogy végül ez a film, amit együtt készítettek, ez megbukott, és hogy ez Monika Wittinek is köszönhető, mert hogy... Tehát az a könyv implikációja, hogy mivel nem dugta öt meg a Jancsó, igen, ezért ő megsértődött, és hogy ezért... Tehát, hogy egy nő van ebben ezen a kurva világon, akit nem fektetett ezt meg. Azt mondta, hogy nem. Bocs. Nem. Tehát, hogy egy nő tehát van. 515 nem fért volna bele. Igen. Tehát, hogy van ez az egy nő, és ő viszont ezt elkaszálta ezt a filmet, és igazából az is hazugság, hogy ő a zsűriben küzdött a Csillagosok katonákért, mert akkor volt a 68-as diáklázadás, úgyhogy ez is full kamu, és akkor félbeszakadtak Kánni. Itt azért nagyon ilyen sértődő, szurkálódós hangulatú könyv, igen. Ami itt, ez nem egy tetszett. Meglepő fordulat. Igen. Tehát azért is tűnt fel, hogy eddig egy ilyen nagyon pozitív, és ez, szóval, hogy itt ez is egy olyan sztori, aminek itt én azt gondolom, hogy itt csak az egyik fél szemszögéből látjuk ezt, és hogy ez talán nem igaz, vagy ha igaz, akkor nagyon fura, hogy eddig erre nem volt példa, hogy Jancsó bárkinek az... Nemet mondott volna. Bárkinek nemet mondott, de Monika Wittinek pont... Persze, hiszen fiatal korában konkrét kuplerályok egész szelekcióján. De a Monika Witti... No az... can do, ez van. Nekem még van... Tehát van még egy másik pontja a könyvnek, amikor is egy picit úgy érzem, hogy... A sértődöttség? Nem, hanem... Ja, mert van egy más... Igen? Felmerül a gyanú árnyéka, a gyanú árnyékával való élést a könyv felmeríti magában. Na, csak hogy átvegyem egy kicsit ezt a gyanú stílus. Árnyéka felüti a fejét. Ezen a számlap nélküli karórán. Igen. Szóval New Yorkban vagyunk, egy szállodaszobában, Liv Ullmann és Jancsó Miklós. Magának bolond személy vannak, mondta hirtelen. Igen? A magáé viszont olyanok... Nem tudok szerepjátékozni. Nem, nagyon jó volt. Azért is... Magának bolond személy vannak, mondta hirtelen. Igen? A magáé viszont olyanok, mintha idehozta volna bennük Norvégiából Görögországot. Szellemeskedik? Bergman nem szokott szellemeskedni? De igen, ő is szokott. Elmondanám végre, miért hozott ide ebbe a múzeumba? Kérdeztem, türelmetlennek tettetve magam, mert őrült szemei vannak. Ezt már egyszer mondta. Kísérletezni akarok magával, a maga segítségével. Igazán megtisztel, és mely tárgykörben óhajt kísérletezni? A szeme olyan volt, mint két kék parázs. Láttam magunkat a szemközti tükörben. 6 éves kisfiú voltam. És a kisfiú elindult a dombokon túlra. Itt az van, hogy itt most jön másfél oldal, amikor megy a sztori ezzel a kisfiú a pikniken költői képpel, és úgy lesz vége a történetnek, hogy valaki besétál a másik szobából. Hát tehát ez ugye megint... Ez a jogilag nem állítok semmit. Na de, ezután, egy oldallal később, akkori felesége, vagy ez, bocsánat, nem is felesége, még a Giovanna, vagy nem tudom, élettársa, a fontos igen, mert nője. Mert van egy felesége, és van egy Giovanna, élettársa. Igen. És akkor, mikor Giovannának elmeséltem a történetet, nevetni kezdett. Mi történt veled nőgyekben, eddig még sosem fantáziáltál? Nem hiszed el? Kérdeztem ingerülten. Nem. Miért? Mert Liv Afrikában van. Pár napra visszament New Yorkba. Lehet, és miért nem maradtál vele? Oda jött a cseh televíziós a szeretője, az Ábel. Honnét tudod? Mert egyszer már elmesélted nekem ezt a történetet. Hoho! Szóval, hogy ez az a pont, amikor így kicsit az van, hogy felmerül ez. Janó. Hogy akkor hogy van ez? Tehát, hogy ő belekeveredett egy önmaga fantázia világába. Amit elmesél, mintha megtörtént volna, de nem történhetett meg. De már egyszer elmesélte, igen. Tehát, hogy... És akkor itt azt gondolom, hogy ez retrospektív lehet, hogy egy
pár másik sztorinál is lehet, hogy ez inkább így szerettem volna, hogy így történjen, de igazából Livulman végig Afrikában igen. volt. Nem találkoztak végül is. Vagy te nem gondoltad de, ezt? De. Hát nekem több ponton, és ez is egy ilyen, hogy csak ugyanakkor ez merül fel bennem, hogy pont ez a sztori olyan, hogy talán, hogyha kamuznék, akkor nem mondanék ilyet, mert ez túl egyértelműen felveti azt, hogy hát akkor a többi is fasság, amit itt dumáltam. Tehát, hogy magamra nem ternék egy terhelő vallomást, mint ez, vagy egy ilyen, nem vetíteném magamra a kételj árnyékát hófehér zsiráfként. Gyémánt keménységű. A 6 éves kisfiúként, aki elindult a dombokon túlra. De hát itt Giovanna mondja is neki, hogy csak arra kérlek, hogy ezt nem eséld el senkinek. Igen. Whoops. És hát ezt egy könyvben olvassuk, amit 160 ezer példányban. Vagy 140 ezer példányban. Mindegy. És akkor innentől én úgy értékeltem ezt, hogy vagy itt csatolok vissza akkor a Grande Bellezzához, hogy igen, flamingók jöttek, persze, ott volt a zsiráf, igen, jól van, köszi. Persze. Persze, Tata. Menjünk persze. lefeküdni. És Livulman is meg volt, jól van. Idézek. Kérlek. Felmentünk a szobámba. Flóra fantasztikus történetet mesélt el zseniális zenész nagybátyjáról, akinek az volt a fixa ideája, hogy megzenésíti az orgazmust, mint az emberi élet legintenzívebb létmódját, és a halál elviselésének egyetlen, pár másodpercig tartó lehetőségét. Felbérelt egy lehallgató szakembert, aki mikrofonokat helyezett el a legkülönbözőbb lakásokban, és felvette az ott lakó párok orgazmus hangjait. A nagybácsi megvette tőle az összes szalagot, megkomponált az orgazmus szimfóniát, aztán felrobbantotta a stúdióját, benne az összes hanganyagot, és saját magát is. Szörnyet halt. És aztán kiderül, hogy ez egy... Igen, pár évvel később Párizsban egy lakásban úgynevezett pornót vetítettek, majd leestem a székről, Flóra rossz láttam a képernyőn, és azt a történetet, amelyet nagybátyja történeteként mesélt el, akkor éjjel. Gondolom Chaplinhez fűződő kapcsolatának is ugyanekkora volt az igazság tartalma, tehát Flóra rossz párrengére van állítva, hogy mik ezek a kamusztorik. Hát itt nem két úgy, nagy mint, dumás. Igen, emberére akadt. Igen. Hogyha még beszélünk erről a fejezetről, csak én a végét szeretném felolvasni, mert szerintem nagyon na. Szép. És az az igazság, ja bocs, 67 éves vagyok, ez a vége ennek a fejezetnek, ami szerintünk is, mind a kettőnk szerint a könyvgerince, és nagyon szép. 67 éves vagyok, sokat tapasztaltam, jót is, rosszat is, sok szeretőm volt, te 514-et számoltál, én nem tudom hányról beszéltem. Nem vagyok monogám, de ugyanakkor nem tudok úgy élni, hogy ne szövetkezzem mindig egyetlen emberszabású nővel egyre hosszabb távra. És az is igazság, hogy általában úgy szokott lenni, a stafétában az utolsó, a befutó távra a legjobb atlétát szokta választani a csapatkapitány, az ember ösztöne, vagy a sorsa, ahogy akarod, optimista vagyok, hiszek az aranyéremben. Tehát egy ilyen nagyon szellemes és romantikus mondattá végződik. Ez egy nagyon koherens gondolat. A harmadik kép, feleségével igen. kapcsolatban. Igen. Aki a felesége, szeretője és lelkitársa. És lelkitársa. Igen. És így ér véget a fejezet. És utána történik valami olyan, ami engem hideg zuhanyként ért. A Szadizmus névadója voltam című fejezet, ami szintén hasonló terjedelemben, ugyan, nem tudom, 90-80 oldalon, nem tudom, viszonylag hosszan. 60 csak. Csak 60, nagyon soknak tűnt. ez az álomszekvencia. Hát ez egy ilyen személyes dolgom, hogy én az álomszekvenciákat mind a könyvekben, mind a filmekben alapvetően elítélem. Nem mondom, hogy nincs kivétel, de hogy... Nekem nincs bajom velük, ez teljesen semmit mondó. Tehát itt arról szól, hogy ő elmeséli Hernádi Gyulának egy olyan álmát, hogy ő Szádemárki volt Nagy Katalin cárnő udvarában,
felületesen néztem utána, ez nem egy megtörtént esemény. Azok, hogy ő írt, milyen könyveket írt Sade Márki, és hogy ezeket ő megírta, idézőjelben ez egy létező dolog, tehát ezeket a könyveket megírta. Hát itt ez a lényeg, hogy a híres nagy szeretők, vagy ilyen szexualitásban jártas emberek, mint Márki, a Casanova, meg van egy harmadik is, akit nem tudom, nem felejtettem. Saint-Germain, valaki. Aki egy 4000 éves gróf, aki épít egy időgépet, ami az emberek képzeletéből veszi az üzemanyagot, meg fantázionokat. Adjuk is. És a Sade Márki és Nagy Katalin cárnő egy légyot, ez nem egy légyot, hanem egy ilyen szex maraton után szifiliszt kapnak el, mert mindegy, mert Nagy Katalin cárnő Patyomkinnal félre, ne is menjünk bele, de hogy mind a ketten szifiliszesek lesznek, és ezért a Jancsó Miklós újjá megálmodott Sade Márkiként Saint-Germain fantázionokkal táplált időgépével előre utazik, ebben az államszekvenciában van egy időutazás, előre utazik, hogy visszahozza Nagy Katalinnak és magának a szifilisz gyógymódját. Tehát ezt kell olvasnom. Érted, mi ez? De ebben hány idő réteg van? Ki tudja ezt számon tartani? Hát ez egy írói bravo. Nem, borzalmas nyilván, de hogy itt az a lényeg, hogy ezek a nagy szeretők együtt gondolkodnak, és hogy ki tud a Nagy Katalinnal kefélni. Ennyi. Nyugodtan át lehet ezt a 60 oldalt lapozni. Szerintem ez a mélypontja a könyvnek. Igen, utána ezek a gondolkodások azok semmi különös. Amúgy semmi különös, viszont én azt gondolom, bár nem vagyok, hiszen akkor születtem, úgyhogy nem tudom, hogy 89-ben mi volt, vagy 88-ban mi volt a korszellem, de én ezeket progresszív gondolatoknak gondolom. Biztos vagyok benne, igen, hogy a homoszexualitást úgy kezelni, hogy ez így van. Sőt, kifejezetten, tehát hogy mint a társadalom számára akár hasznosnak is mondható dolog, hogy egy friss tanulmányt idézve, hogy a homoszexuális emberek nem nemezettek utódokat, és hogy ez azért hasznos a társadalomnak, mert hogy ugyan az utódok felnevelésében viszont részt vettek, és hogy ez igazából ezért hasznos. Tehát, hogy ez egy ilyen, és ez mondom, úgy tűnik, hogy ez érdekelte a Jancsot, mert olvasott egy ilyen tanulmányt, vagy legalábbis egy cikket róla, és ezt így leírta. Én őszintén itt a könyvnek ezen részében már úgy nem tudtam 100%-ig eldönteni, hogy ez mennyire Jancsó, vagy mennyire Hernádi Gyula gondolatait olvassuk. Lényegtelen ez. Én azt gondolom, hogy ez amúgy tök jó, hogy egy ilyen bestsellerben 1988-ban ilyen gondolatok elhangzanak, szerintem ez... És akkor az utolsó ilyen 20 oldalas történet, az meg szintén egy szerelem története, amivel nekem ugye az a kérdésem merül fel, tehát ez egy kecskeméti próbafolyamatot ír le ez a sztori, meg hogy ott Jancsó szerelmét az egyik színésznőve. No, és én rákerestem, itt vezetéknév keresztnévvel szerepel ez a szereplő, semmi találat. Igen. Tehát hogy is van ez? Hát én is egy, nem mondanám azért nagyon alaposnak, de hát így próbáltam rákeresni. Egy árva említés nincs erről a nőről. Ez a darab, ez a Hernádi Gyula darab, ez létezik. Tehát ez igaz. Az, hogy ezt most megrendezte, nem tudom, Kecskeméten, ezt nem tudom. Az nem, aha. De ez... Lehet, hogy tényleg, mert a könyvben is ez van, hogy ő egyébként eddig csak tömeget játszott ez a nő, és akkor Jancsó kiemelte a főszereplővé, tehát lehet, hogy így nem volt számon tartva. Egy picit gyanús nekem, hogy fiatal állat nem volt. Tehát soha nem kereste még a Google-on, ezt nem tudtam elérni, hogy azt írja ki, hogy nincs semmi találat, igen. És most ezzel elértem. Igen. Tehát, hogy itt az a lényeg, hogy természetesen van egy fiatal színésznő, aki azonnal beleszeret a Jancsóba, és a Jancsó is azonnal beleszeret,
kis, nem tudom, egymás győzködése után egymásai lesznek, folytatódik a próba. Én tudom az első szint. Kérlek, na, akkor idézz, mert... Hát nem is tudom, hol kezdjem. A szemüvegem. Az olvasó szemüvegedet, amit bepárásodik azonnal. Combjának párhuzamos végtelennyén szabályos ritkás szőrszálak hozzák a szépség felől érkező megsűrűsödő információkat. Végig csókolom Krisztina lábfejét, szabályosan egymás mellé sorakozó lábujjait, a talpát, a bokáját, ez Tarantinónak szólt az a rész. Aztán felmegyek a hasához, a villanyerejű bőrhöz, melyen apró szeplők irányítják az ujjamat, jelölik meg kötelező útjukat. Szétnyitom a combjait. Ikerháló telepszik a fejemre. A zavart kezdő mozdulatok után tovább megyek, az elkínzott csendet megszabadítom kötelékeimtől, és üvöltve, reszketve, az Istenek hintáján fekve megteremtjük a teljes embert, a nőbe oltott férfit, a férfibe oltott nőt. Jó volt? Kérdezem halkan, és megcsokolom az arcán. Nagyon. Válaszolja, és ő is megcsokolja az arcomat. Szeretlek. Mondom, és elkezdem simogatni a haját. Szeretlek, válaszolja, és elkezdi simogatni a hajamat. Több se kell hozzá. Ez is egy például egy olyan jelenet, ami így szerintem... a pokál? Igen. Tehát ez is egy olyan jelenet, ami elindul, és így kezd egy kicsit ilyen szexivé válni, hogy hú, ez szeplők most... irányítják az ujjaimet. Igen. Ez egy valami. Ikerháló aztán... telepszik a fejemre. És aztán hátulról egy ilyen kalapáccsal fejbe nyom Jancsó Miklós, és egy ilyen olyan képzavarral. Mi az, hogy ikerháló? Nem tudom. Miért ikerháló? Miért nem... És miért a fej? Vagy hogy már érted így a combja között, tehát belebújt. Ez egy orális kielégítés, és... Igen, de mitől ikerháló? Miért van kettő belőle? Sose tudjuk meg. Nem fogjuk meg. Valószínűleg. Egyébként ez az utolsó is egy tragikus történet, igen. Szóval már csak azt hittem volna, hogy már csak ezért is lesz róla valamilyen hír, de nem volt. Igen, én azt gondolnám, hogy legalább egy újságcikk, vagy valami szemben jön, hogy hát azért tragikus értelenséggel elhunyt próbán, igen. Tehát az, hogy egy színpadi próbán egy színésznő meghal, ez szerintem egy érdeklődés, még akkor is, hogyha egy Kecskeméti, és amúgy nem feltétlenül nagyon híres színésznőről van szó, de nem. Hát akkor így a könyv végéhez érve, Ádám, hogy értékeled ezt az olvasmányt? Így az egész éves olvasmányait tükrében. Hát nem. Szerintem az első része, mint egy önéletrajzi, és ilyen meglepően nyílt, és ez tök becsülendő, egy ilyen nyílt vallomás egy híres ember szexuális életéről, szerintem ez egy izgalmas, és nyilván nem kell mindent készpénznek venni, de hogy egy izgalmas olvasmány most a szextől függetlenül már csak olyan szempontból is, hogy ő hogy élte ezeket az élményeket meg. Nem. És tegyük azt hozzá, hogy ha mondjuk ez nem lehet mindent valóban készpénznek venni, akkor meg fantasztikus a fantázia. Igen, vagy igen. És biztos vagyok benne, hogy csomó dolog így, ahogy le van írva, megtörtént, igen. Ha nem is minden, de mindegy is. Ami meg ki van színezve, az a szórakoztatásunkra igen, van kiszínezve. Tehát ez szerintem nagyon izgalmas. Van ez a Sademárkis álomjelenet, szerintem az, én ezt nem is tudom hova tenni. Ezzel nem tudok mit kezdeni. És van még ez a vannak ezek az eszmei fejtegetések, amik ilyen közepesen izgalmasak, amiben például olyan is van, hogy az éjc az egy meteortról hullott alá. Nem tudom. Ezekből egyébként nagyon sok minden bejött, például, hogy ő azt tippelte, hogy hamarosan biztos lehet majd péniszt transplantálni, még nem fogok gondot és okozni. Lehet. És lehet, igen. Ezt fel is értem, tényleg? Mert nagyon izgalmas. 2014-ben történt az első sikeres prénisz transplant, és most nem fogom tudni pontosan idézni, de van egy olyan, hogy Dél-Afrikában történt ez,
és egy olyan idézet volt KB Wikipédián, hogy mivel Dél-Afrikában még mindig nagyon gyakran alkalmazott módszer a körülmetélés, és nem feltétlenül a legsterilebb körülmények között, ezért nagyon örömteli, hogy itt történt az első pénisztranszplant, mert Dél-Afrikában van a legnagyobb szükség a pénisztranszplantációkra, ami egy ilyen nagyon fura mondat. De miért? Hát mert, hogy ez az, akin az első pénisztranszplantációt végrehajtettek, az is egy elfertőződött körülmetélés következményeképpen elvesztette a péniszét. Értem. De sikeres volt, és gyereket is tudott nemzeni. És... hogy működik a pénisztranszplantáció? Hát gondolom, egy halott emberről átütik, és összekötik az ereket, és nem tudom, és ez 2014-ben sikerült úgy, hogy egy erekcióra, vizelésre és gyereknemzésre alkalmas péniszt sikerült felvarni ez valakinek. Úgyhogy igen. És Dél-Afrikában van erre a legnagyobb szükség, ami nagyon bizarr mondat. Szóval transzszexualitásról tényleg. És vannak fejtegetése, hogy a melegség az így oké. Szóval, hogy amúgy... Transzszexualitás is oké. Igen, tehát hogy ez a szexpozitivitás is oké, hogy szexelni jó, a prüdéria az nem... ezt hagyjuk magunk mögött, és hogyha konszenzuális bármilyen szexuális aktus az oké. Tehát, hogy amúgy ilyen tök progresszív, és még mai szemmel is tök modern dolgokat val. Ezek ilyen közepesen érdekes fejtegetések, annyiból érdekes, hogy 88-ban történik ez. Mm. És van ez a Kecskemét nevű sztori, című sztori, ami meg szintén egy ilyen olvasmányos kicsit történet. Azt gondolom, hogy az lehet, tehát, hogy biztos volt annak valami valóság alapja, és az volt így a legfrissebb sztori. Igen. Ahhoz képest, amikor a könyv íródott, szóval, hogy így azzal illik befejezni. És ezért van ez egy külön igen. fejezetben talán. Igen. Neked mi volt? Te hogy érezted magad olvasás közben? Metrón, hogy érezted, amikor az emberek látták, hogy ezt a könyvet olvasom? Én is azt vártam egyébként, hogy forróbb lesz. Talán nem tudom, miből kiindulva, jobban örültem volna, hogyha kevesebb számlap nélküli aranyóra van, viszont nem tudom, szexibb a leírás. Szórakoztató volt, meg tényleg nagyon hamar így átpördül az ember kezein, szóval... és olyan szempontból meg izgalmas, hogy tényleg egy ilyen önéletrajz, vagy egy életrajz a szex aspektusból, de hogy azért mégiscsak végigmegy gyerekkorától napjaikig. Tehát, hogy egyáltalán nem bántam meg, szórakoztató volt, hogy nevettem, meg ezt is szerettem, ezt a gondolatot, hogy csináljunk erről egy részt. Hát én örülök, hogy ezt az évet ezzel a művel fejezzük be, és azért, akik, hát nyilván akik kikapcsolták ezt az epizódot, azok ezt most nem hallják, de hogy mindenki nyugodjon meg, ez most egy extra epizód, tehát hogy 1967-tel fogjuk januárban folytatni. Abszolút. Ez egy ilyen, majd biztos lesz még extra epizódok, még van egy-két ötlet a tarsolyunkban, de hogy szerintem érdekes volt egy 1988-as bestsellernek mondható könyvet elolvasni. Hát igen, és hogy ugye Jancsóról eddig is sokat beszéltünk, és még nagyon sokat fogunk beszélni biztosan. Róla, és milyen kis adalék ez. Igen. Ez a könyv. Úgyhogy, még a karácsonyfák alá talán beférhet egy antikvár. Azt a szomorú tényt realizáltam, hogy én ezt a te közbenjárásodnak köszönhetően is megvettem ezt a példányt, mert felháborító módon a fővárosi Szabó Ervin könyvtár egy darabot sem tart ebből a könyvből. Mennyi? 130 ezer eladott példányból? Igen, egy se jutott? Egy darab sincs a fővárosi Szabó Ervin könyvtár. Ugye az van, hogy tudod, a legjobb könyveket nem akarja senki kérni a közei között. Ja, értem. Mind a lakosságnál van. Úgyhogy még antikvár...
várjuk a második kiadást, vagy nem tudom hanyadikat, de még a fal alá. Igen, igény esetén kölcsön tudjuk adni szerint. A kis jegyzeteinkkel. Abszolút, benne hagyom. A legforróbb jelenetek ki vannak az elve címkézve nekem. Ádikám. Lucikám. Azt gondolom, hogy zárjuk az évet, egy, igen. Te már megittad. Zárjuk az évet, egy én már megittam ma. Én már megittam ma. Köszönöm, hogy vagy én nekem, is. És itt vagy köszönöm. Nekem. Köszönök mindent, és köszönöm, hogy ez létezik. Nagyon. És létezzen még tovább egészen. To infinity and beyond. Egészen a végtelenségig, úgyhogy, és köszönjük a hallgatóinknak, nagyon. És most már nézőinknek aki, is. Akik kibírták ezt a részt. Nagyon boldog új évet mindenkinek, boldog. És köszönjük, hogy itt voltatok velünk, és reméljük, hogy kitartotok a jövőben is. Sziasztok!